Kejfel csárdas kis angyalom, ha lehet, fáj a szívedért megreped. Very good. Very, very good. Ritkán hallani olyat, hogy valaki a magyar népdalt nem magyar anyanyelvűként ilyen tökéletes kiejtéssel adja elő. Márpedig Bozai Zina népdalénekes külföldi tanítványai között több olyan is akad, aki egy-egy kurzust követően bátran elénekli a tanultakat. A korábbi személyes együttlétet ugyan felváltotta a virtuális tér közege, de a lelkesedés szerencsére maradt a régi. Szeretettel köszöntelek, kedves Zina! Itt a Hagyományok Házában tartottál először kurzust külföldieknek, angol nyelven, magyar népdalokról. A járvány felülírta a kurzusaidat is, átkerültetek az online térbe. Mi az, ami változott? Ez az érdekes igazából, hogy annyira nem változott, csak ez a nagy különbség, ugye, hogy most mindenki mindenhonnan a világról tud jelentkezni. Hogyan képzeljünk el egy ilyen online kurzust, vagy egy napot, egy tanítási órát? Köszöntitek egymást az interneten keresztül, és utána? Megbeszélünk a kiejtést, a háttérinformáció az mind angolul, és akkor az éneklés az magyarul. Hányan vannak egy kurzuson? Nagyon változó, van, amikor 5, 10, 20, 30 vannak résztvevők a heti alkalmakon, de szerintem az ideális létszám, amikor 15-20 vannak maximum, mert így sokkal személyesebb. És hogyan történik az énektanítás? Személyenként vagy csoportban? Csoportban, de ki van kapcsolva az ő mikrofonok, és úgy bátran tudnak énekelni otthon. Te biztatod őket, hogy ha félnek, akkor kapcsolják ki a mikrofont? Mindenki kapcsolja ki, amíg én énekelek, tehát hallgatunk az eredeti felvételeket, én ismételek vissza a sorokat, ők is énekelnek saját maguknak, tehát úgy van, hogy ők hallanak engem, de én nem hallom senkit, és csak a végén akkor kérem tőlük, hogy ők énekelnek vissza, amit tanultak. És hogy jutnak el arra a szintre, hogy ilyen tökéletesen ejtsék a magyar szavakat? A kiejtési segédlet, az hogy jut el hozzájuk? Küldöm nekik e-mailben PDF-eket, MP3-okat, és azok mind megnézünk együtt. És akkor te csiszolod az ő kiejtésüket? Persze, persze. Nyáron tartottál online tábort, ezt hogy kell elképzelnünk? Egy hetes ilyen intenzív nyári tábor tartunk, mert sokan érdeklődtek a tavaszi kurzusokon, és nagyon-nagyon élveztünk azt az együtt töltött idős tanulást. Mi volt ennek a hozadéka? Összeállítottatok egy népdal csokrot mondjuk, vagy hogy kell elképzeljünk? Minden nap más tehetségből tanultunk, és az utolsó napon megnéztünk mindent együtt. Mi lesz ennek a jövője? Lesz még ilyen tábor? Igen, biztos, hogy jövő nyáron fogok tartani, akár online, vagy személyes, vagy mindkettő, és most tanév közben is lesz minden héten alkalmak. 2 csoport van virtuálisan, meg személyesen is Budapesten. Miért kell 2 csoportot tartani? Azért, mert eddig, ami Budapest este van, az Észak-Amerikában napközben van, de aki Ausztráliában van, az éjszaka volt, és ők is akartak részt venni, és úgy van most, hogy mindenhonnan a világon tudnak részt venni. Kik a jelentkezők? Inkább külföldiek, vagy sokadik generációs magyarok? Mindkettő. Mindenféle zenészek, magyarok, diaszporai magyarok, mindenki, aki érdeklődni a népzene után. Hány nap alatt, vagy hány hét alatt lehet eljutni, hogy ilyen tökéletesen adjanak elő magyar népdalokat? Pont ez a szép ebben a példában, hogy énekelt most, hogy azon a kurzuson, azon a napon, vagy ezen a táborban tanultak még ilyen. Szóval ez nagyon fontos kiemelni, hogy tényleg mindenki tud így tanulni, nem hónapok alatt, nem évek alatt, hanem egy hét vagy egy hónap alatt lehet úgy tanulni. Sok sikert a kurzusokhoz, köszönöm szépen a beszélgetést, és lássunk egy példát arról, hogyan is lehet megbirkózni a magyar népdalokkal. Teatros visel vitt volna Dunába, most a szívem árva, szívem nem fájna. Yeah!